teljes káosz uralkodott, a Michelin abroncsal szerelt versenyautók, ami a mezőny többségét adja, egyszerűen nem is akartak kijönni a rajtrácsra, majd néhány perccel ezelőtt, másodpercekkel a Boks utca zárása előtt kijöttek az autók, de még az előző pillanatokban is egyeztetések zajlottak a rajtrácson, azok kedvéért, akik nem követték figyelemmel, vagy nem követhették figyelemmel a nap eseményeit. Gyuszi, foglald már össze ezt a cirkuszt. Köszönöm, aranyos vagy. Hát annyi történt mindösszesen, hogy ugye a Ralf Schumacher balesete után a Michelin gumigyártó nem tudott rájönni arra, hogy mi hozta azt a defektet, ami miatt Ralf Schumacher súlyos balesetet szenvedett a pénteki második szabad edzésen. És ezért elkezdtek egyezkedni a Nemzetközi Automobil Szövetséggel, hogy ők lecserélnék azokat a gumikat, amiket idehoztak Indianapolisba, amit viszont a szabály tilt. A Nemzetközi Automobil Szövetség ezt nem engedte meg, erre kitaláltak egy újabb variációt, hogy ha a gumikat nem cserélhetik le, akkor viszont abban a bizonyos veszélyes kanyarban, ahol Ralf Schumacher pénteken bukott, ez egyébként a döntött kanyar, itt közben a világbajnoki pontverseny állását láthatják, szóval akkor abban a döntött kanyarba rakjanak be egy lassítót, ami egy teljesen abszurd elképzelés, hogy oda hogy lehet lassítót építeni másfél órával a rajt előtt. Ezen is ment egy ideig a vita, aztán közölte a Nemzetközi Automobil Szövetség, hogy szó sem lehet arról, hogy lassítót építenek a döntött kanyarba. Erre azt mondták a Michelin-es csapatok, hogy akkor ők nem állnak rajthoz. Na, röviden ennyi volt a történet, aztán... Gyulám, ezért gondoltam rád, gyönyörűen elmondtad ezt a káoszt. Ennek még volt egyébként 27 darab megnyilvánulása. Igen, versenyezni akarunk, ez volt a Red Bull kommunikációja. Kérem szépen, Eccleston urat tudom idézni néhány perccel ezelőttről, aki annyit mondott, amikor kérdezték tőle, hogy mi a véleménye erről. Miért nem hoztak rendes gumit? Hát, körülbelül ez volt a reakció. Egyébként némi igaza van is, bevallom őszintén. Abszolút. A McLarennél már a boxban várják. Megmondom önöknek, hogy az érzésem az, hogy itt még lesz káosz. Igen, volt egy olyan javaslat is egyébként, hogy azt mondták a Michelin-es csapatoknak, hogy gumit adott esetben, ugye a szabály megengedi a gumicserét abban az esetben, hogyha egy gumi nem alkalmas a versenyzésre. Miután a bal hátsó gumival van a probléma, hiszen a döntött kanyarban a bal hátsó gumi kap terhelést, Alonso jön be a boxba. Többen is. Többen jönnek ki, kérem szépen, a Boks utcában. Na, innentől kezdődik a cirkusz. Innentől kezdődik a cirkusz. A Toyota a boxban, a McLaren a boxban, a Bar Honda a boxban, a Renault a boxban, mind a két Renault a boxban, az élcsapatok a boxban, kérem szépen, az összes Michelin-es autó a boxban, a két Ferrari a rajtrácson. A Michelin-es csapatok nem fognak elindulni, és jön a Jordan, és szerintem a két Minardi. 6 autó a rajtrácson, 14 a boxban. Fisichella. Betolják őket. Betolják. Bojkott a Forma 1-en. Hát ahogy Kartekian ütni fogja Alberst, ezen fogunk örjöngeni Gyulával. Na hát ezt nem hiszem el. Hát ez nem igaz. Ilyet meg nem... Jézus Isten. Hát ez gyönyörű. A két Ferrari, a két Jordan és a két Minardi. Frizacher esélye a győzelemre megnőtt. A rajt. A két Ferrari, a két Jordan és a két Minardi lő ki. Majdnem össze is ütköznek ott. Az egyik Jordan már szerintem ott meg is adja magát. A két Ferrari az elején. És utána sormintát rajzolnak a Jordanek és a Minardik. Schumacher és Barrichello kart karba ötve. Hát kérem szépen, ha ez így megy tovább, akkor vagy Jordan, vagy Minardi dobogó lesz. És mi volt, ha minden autó kiesik? Gyula, akkor az időjárásról fogunk beszélni. Hosszan. Kérem szépen, dőljenek hátra. Én nem fogok. 10 óráig el leszünk egymással. Hát ezt nem hiszem el. Hát elég buta cucc. Izgalmas lesz. Alberts a 4. Frizacher most a 6. 8. helyig van pontszerzési lehetőség. Ezt nem hiszem el. Ezt komolyan mondom. Tehát ha azt mondod, hogy a Balmazújvárosi gokárt versenyen járunk, akkor is azt mondom, hogy ez egy nagyon komoly meccs, mert hogy én ott voltam és láttam. Többen voltak. Igen. Indianapolisban vagyunk, az autóversenyzésnek a Mekkájában. Tudják, itt van az a mondás, hogy gentlemen, start your engines.
Na most a Michelin-es csapatok mutattak egyet. De egyébként hozzá kell, hogy tegyem, hogy a helyzet az nem egyszerű. Ugyanis a Michelin szakemberei közölték, hogy ezzel a terheléssel ezek a gumik garantáltan baleseti biztonságot tekintve 7-8 kört bírnak ki. Na most kérem szépen oda, abba az egyenesbe. Mindenki a pitman közli. Itt egyébként Alonso kérdezte a csapatot, hogy mindenki bejött a boxba, hogy megnyugodjon. Erre mondták neki, hogy igen, mindenki bejött a boxba, azt viszont, mármint minden Michelin-es csapat. Azt viszont érdemes figyelni, hogy nem vetköztek le, tehát nem szálltak ki az autóból és nem vették le a bukós isakot, tehát jelen pillanatban nem adták fel a versenyt. Gyula, ugye nem akarsz felidegesíteni azzal, hogy a második félidőre készülnek? Hát nem tudom. Tényleg nem tudom, de mondjuk, hogyha itt most kiesne a egész brigád, akik itt a pályán köröznek, ez szép, akkor kigurulhatnának a boxban a Michelin-es csapatok, és szépen lassan végigkörözgethetnének, nem tudom. Szóval visszatérve az előzőekhez, Ralf Schumacher balesete horrorisztikus volt, és ebbe az oválba beérkező íven durrant el a kerék, mert nem bírta a terhelést. Tudni kell, hogy ezeknek a hátsó kerekeknek, a Forma 1-es autók hátsó kerekeinek a kerék nyomása olyan 1,2 bár. Gondoljuk bele, az utcai autónkban 2 bár környéki keréknyomással megyünk. Ezek a gumik, ezek 1,2 bárra. Ezzel igazán hatékonyak, ezzel tapadnak jól a gumik. A Michelin szakemberi először azt mondták, hogy ha még 0,2-0,3 bárral jobban fölfújják ezeket a kerekeket, akkor a gumiknak az oldaltartása az nőni fog, tehát valószínűleg ezt a terhelést jobban bírják, illetve kibírják. Viszont ezzel azt kockáztatták volna a Michelin-es csapatok, ahogy tetszenek látni a mezőny nagy része, tehát a 10-ből 7 csapat, hogy a sebesség csökken, mert a felfújt a keményebb guminál a pályának a középső szakaszában nagyon sokat veszítettek volna, ezért ezt nem vállalták. Jacques Villeneuve száll ki az autóból, Jarno Trulli, aki élete első polpozícióját szerezte meg, szintén kiszáll az autóból, és a két Ferrari arra